Sziasztok! Most a Chi X-Men Tornado V2 mágneses Rubik kockát fogom nektek bemutatni. Ez egy ilyen hatalmas dobozban érkezik, és hogyha megnézzük, mi van benne, akkor itt is lehet látni, hogy úgy tűnik, mintha elég sok kellék dolog érkezne. Kapunk hozzá egy ilyen nagyon szép ilyen dobozt, valamint még egy ilyen kisebb dobozt, amiben a kellékek, illetve a tartozékok lesznek. Ebben többek között lesz egy ilyen bőrszerű, ilyen valószínűleg műbőr tartó. Kapunk hozzá egy kirakási útmutatót, illetve különböző algoritmusok leírását. Kapunk egy kisebb törlőkendőt, valamint egy ilyen kisebb csavarhúzót, amit, hogyha kinyitunk, itt különböző ilyen csavarfejeket láthatunk. Ennek a segítségével itt a leírásban is leírt dupla mágnes állítórendszert tudjuk beállítani, rengeteg sok fokozat, mágnes erősség közül tudunk majd választani. De nézzük is meg a kockát, hogy hogyan működik, illetve hogyan forog. Elsőre azt lehet rögtön észrevenni, hogy rettentően halk, szinte nem is hallom, hogy épp forog, mivel, hogyha megnézzük, valami gyári kenőanyag is van benne, valamilyen lúg már van benne, úgyhogy ez is hozzásegíti ehhez, de nagyon halk, nem úgy, mint a általában megszokott, mondjuk nézzük itt ez a másik Chi kocka, ez lehet látni sokkal hangosabb, de ez nagyon kis halk. Az állítás a középsapka levételével itt belül tud majd történni, most lehet látni, hogy ilyen 3-as fokozaton van, de majd ezt szépen testre lehet szabni, úgy, ahogy mi csak szeretnénk. De ez a kocka tényleg nagyon gyors, hogyha valaki ezt a halkabb fajta kockákat szereti, akkor ennek ez egy tökéletes választás, és mellé még mágneses is, ami nem olyan gyakran mondható el, hogy a mágneses kocka halk, de ez tényleg halk. Remélem, hogy hasznosnak találtad ezt a videót, és tudtam neked segíteni abban, hogy számodra megéri ez a kocka, vagy sem. Hogyha tetszett neked ez a videó, akkor nyomd rá egy lájkot, és nézz körbe a csatornán különböző érdekes bemutató videókért. Sziasztok!